Egy nagyon szép szakrális helyszínen vagyunk a Dóm látogatóközpontban, ami talán egy kicsit szokatlan a Homokhátsági Televízió életében. Milyen kötődése van a művésznőnek a Homokhátsághoz és Mórahalomhoz, amiért mi tulajdonképpen itt vagyunk? Hát a Homokhátság a szívem csücske elsősorban. Nagyon-nagyon régen, nem is tudom a dátumokat, de a beköszöntő szobrot, a Nepomuki Szent Jánost, azt én csináltam. És ennek egy kis története van, hogy ugye tönkretették a fiatalok azt a kis kápolnát, és én azt reggel láttam, amikor ki voltak dobálva a Mária szobornak a cserepei, és akkor én megfogadtam, hogy én ezt megcsinálom. És aztán végül is megcsináltam. És aztán a következő alkalom az, amikor a Lourdes jelenést, a Bernadettnek az intarziáját megcsináltam, az itt a Dómban volt kiállítva, és a polgármester úr látta, és azt mondta, hogy kellene nekik Mórahalomnak föltétlen. És akkor avatták a Szent Erzsébet kórházat, a fürdőnek a kórház részét, és akkor ott lett kialakítva a kápolna az én textilintarziámmal. És hát ez a kötődés igazából. Visszajár egyébként néha arra szokott járni a Homokhátságon? Hát volt több kiállításom is az Aranyszöm kultúrházban. Igen, rendezvényházban. És nagyon szeretem Mórahalmot. Tehát a kötődésem az innen ered, hogy ezek a munkák oda kötöttek, meg még amikor a gyerekek kicsik voltak, akkor jártunk ki a Mórahalmi fürdőbe, amikor még csak egy medence volt. Úgyhogy régi a kötődés. És most ugye nyílik ez a nagyon szép kiállítás, Lélekrétegek címmel. Ez mit jelent? Hát a lélekrétegek azok talán azt jelentik, hogy az ember az életét éli. Minden napnak van egy bizonyos rétege. Van egy családi réteg, van egy munkaréteg, van egy alkotói réteg, van egy hit réteg, és van az, ami a külvilágból szűrődik be. Az ember éri az a hatás, hogy mi történik a világban. És várhatóan az én érzékeny lelkem az azt jelenti, hogy azok a szörnyűségek, amik történnek a világban, azok is megfogalmazódnak. És ezáltal nem csak a szépség, nem csak a jóság, nem csak a növények, ami a lelkem közepe, hanem minden, ami hatásként ér, az megfogalmazódik. Itt, ahogy beszélgettünk a kiállítás összeállításánál, próbáltuk rendszerezni, hogy mit hova tegyünk téma szerint, vagy esetleg időrendbe. De inkább téma szerint lehet csoportosítani, mert vissza-visszatérő dolgok vannak. Tehát a természet szeretetem, az ember, ami engem nagyon foglalkoztat, gyakorlatilag ezeknek a gyűrűjében alakul ki, hogy lélekrétegek, tehát az idők folyamán ismétlődő rétegek, tehát nem csak olyan, tehát mindig, mint a búvópatak előjön egy téma, és ösztönösen. Tehát ez a lényege talán az egész munkásságomnak, hogy nem vettem észre, hogy mikor csináltam, hanem csak úgy megszületett. És aztán, hát ez ebből adódik, az onnan származik, és hát a motto ugye az, hogy a legcsaládabb barát a festővászon, mert mindent titkot elárul. Hát minden titkot elárul. A fájdalmat, az örömöt, a szépség utáni vágyat. Tehát ez olyan, mint a grafológia, hogy le lehet olvasni.
és sokszor sem szembesültem a saját lelki életemnek egy-egy momentumával, amire nem is gondoltam, hogy előjön, de mégis megfogalmazódik a vásznon. És ezek itt vannak, ezek a lélekrétegek tulajdonképpen ebben az összefoglaló kiállításon. Ez jobb, mint egy pszichológus, nem? Tehát kicsit az ember lelke meztelenre vetkőzik, és túlteszi magát dolgokon, úgyhogy nem is kell elmondani. Hát én szerintem a művészetnek a legnagyobb adománya az, hogyha eljut az ember egy olyan fokra, amikor belülről jönnek a gondolatok. Tehát nem, hát nagyon-nagyon hosszú ideig látvány után dolgoztam, meg akartam tanulni, festeni, rajzolni. 36 évet tanítottam, nap mint nap elmagyaráztam a gyerekeknek, hogy mit, hogy mint. Tehát gyakorlatilag, amikor én neki magyarázok, azt én is megrajzolom gondolatba. Tehát a mindennapi rutin az azért nagyon-nagyon sokat jelentett számomra. Mártéjon 16 éven keresztül jártam le Mártéra, és az volt az egyik szabadiskola, ami predesztinált a munkára. Tehát ott a nyári 2 hét az egy elég szoros tematika szerint volt. Nagyon komolyan vették a művésztanárok, hogy miket alkotunk, és korrigáltak. Tehát gyakorlatilag egy kicsit útmutatás is volt, de szabadon. Tehát ami tetszett, meg amit föl tudtunk fedezni, a víz, a tanyavilág, az emberek, tehát ez egy csodálatos dolog volt, és plenerben. Tehát. És azóta is így dolgozik, ha nem tévedek nagyot, mert itt az egészen impresszív és komoly színeket felvonultató képek mellett vannak egy kicsit ilyen halványabb, visszafogottak grafikák is. Hát a grafikák azok a korábbi időszakból. Ez egy visszatekintő kiállítás. Nekem ez egy nagyon nagy adomány, mert a mappáimat, ahogy elővettem, és próbáltam visszanézni, hogy milyen a fejlődésnek a tüzes síkja, akkor lehetett látni azokat a korszakváltásokat, amikor már magabiztosabb voltam, tehát nem kellett annyira figyelnem a modellt, hanem már rutinból bizonyos dolgokat meg tudtam csinálni, és az volt a következő lépés, amikor már nem kellett semmilyen modell, hanem a tudományom és a gondolataim határoztak meg képeket. Majd lehet látni, hogy vannak nagyon fájdalmas képeim, amik abból adódnak, hogy nem nehezen viselem én is a fájdalmat, a világban történő eseményeknek a szörnyűségeit, és odáig eljutottam, hogy talán meg tudom rajzolni, és szabadon megcsinálom a gondolataim után a munkámat. És hát ebből lettek a színes grafikáim, tehát a kis torrajzoktól eljutottam azokhoz a nagyobb képekhez, amik gondolatiságot fejeznek ki elsősorban.